Zala-Szentmárton önkormányzata a Hermann Ottó Intézet programjában vesz részt. Ennek keretében egy gyümölcslé-készítő kisüzemet valósítottunk meg az intézet támogatásával. Ez a gyümölcslé-készítő kisüzem gyakorlatilag a térségben keletkező léalmát dolgozza fel, tehát rendkívül hiánypótló. A termék sorsa úgy néz ki, hogy a leszedett almát egy mosási fázison keresztül tisztítjuk meg, utána kerül be az üzembe, ahol a feldolgozás zajlik. A gépsor áll egy szalagos présből, tartályokból, továbbá egy hőkezelő berendezésből, magyarul pasztőrgépből. Bag-in-box doboznak hívják azt a fóliázott terméktárolót, amibe belekerül a léalma. 3 és 5 literes palackokat állítunk elő vele. A kisüzem 3-4 embernek tud munkát adni, amikor ennek szezonja van, akkor 6-7 főnek is. A környékbeli almások szinte valamennyi érdeklődést mutat, hiszen az egész járásban nincsen ilyen kisüzem. Körülbelül napi 1-1,5 tonna almát tudunk feldolgozni, egy 50-60%-os kihozatalra számítunk. A település és a környező lakosság nagy érdeklődést mutat ez iránt. Jelenleg a próbaüzem zajlik, és úgy képzeljük, hogy a jövőben ez a lakosság igényeit fogja kiszolgálni, illetve még talán a gyermekintézményeknek, vagy esetleg szociális intézményeknek is tudunk léalmát előállítani és szállítani.